Kicsit olyan, mint egy ilyen hullámvasút, hogy felülsz rá, tudod, hogy nem biztos, hogy jó élmény lesz. Titokban tartottam előtte, hogy hát én is Levegőt alig kaptam. Hát egy leírhatatlan érzés volt számomra. Nagyon féltem és szégyenkeztem, és azt gondoltam, hogy lehet, hogy elvesztem ezáltal az ő szeretetét. Ideges voltam, és még nem is voltam annyira jól magammal. Reszkedtem, mint a nyárfa levél, 10 percig csak remegtem, és majdnem leestem a padról. De miután kimondtam őszintén, egyszerűen úgy éreztem magam, mint hogyha kicsomagoltam volna önmagam. nem akartam hazugságban élni. Mint hogyha újra lélegeznék. Én nem csak Dr. Szeszi Csivavája meleg a világban. Az életet előrefele érdemes élni, és nem visszafele. Nem tudom elképzelni máshogy az életemet, mint hogy önazonos legyek. Elegem lett abból, hogy olyan életet élek, amit mások várnak el tőlem, és nem olyat, ami nekem jó. Már nem bírtam tovább, hogy a körülöttem lévő emberek, a szeretteim és a barátaim másnak gondolnak, mint aki valójában vagyok. A tiszteletet meg akarom adni ennek az ismerősnek, akkor el fogom mondani. A legjobb barátnőm egyszerűen nem hitte el, hogy most tényleg leszbikus vagyok, és azt gondolta, hogy szivatjuk a másik jó barátnőmmel. És ültem zokogva egy konyhaasztalnál, és bizonygattam, hogy nem, ez nem poén, tényleg. Amikor édesanyámnak elmondtam, és mindketten elsírtuk magunkat, és egymás nyakába borultunk. Nagy nehezen kinyögtem, hogy meleg vagyok, akkor azt kérdezte, hogy igen, és még valami. És a nagymamám csak azt mondta, hogy hát, én mindig is tudtam, hogy a Domika az egy nagyon különleges kislány. Első reakciója, hogy kért egy pálinkát egyből a pincértől. Sokkal szabadabbá váltam minden téren. Az, hogy ott vagyok, gyakorlatilag a teljes jelenlegi életemet úgy, ahogy van, ennek köszönhetem. Önazonos és hiteles lehetek. Felszabadultam, és úgy éreztem, hogy minden rendben van velem. Amikor előbújtam magamnak, akkor rátaláltam önmagamra, ennyi. Hát, hogy önmagam lehetek, hogy nem kell megjátszanom magam, hogy most én a lányokat is megnézem az utcán. Merj közel kerülni a saját érzéseidhez. Ne parázz, ne félj, szerethető vagy. Hiszen igazából, ha megnézzük, nincs szükség másra, mint 2 másodpercnyi bátorságra. És nincsen semmi baj, sőt, minden rendben van.